Szeretném megköszönni a csatornatagoknak a támogatást, és hogy hozzájárulnak a csatorna működéséhez. Hello, sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Elkészült végre a Farming Simulator 25-höz a Caron Retro TS modpack. Történt még egy pár apró változás, egyébként felkerült a modos oldalakra, megtalálhatjátok ott is. A leírásba ide alulra pedig le fogom majd rakni a letöltő linket hozzá, direktbe onnan letölthetitek, hogyha szeretnétek kipróbálni. Természetesen csak PC-n érhető el. És mint említettem, volt jó pár változtatás benne, mert volt, ami kikerült, volt, ami bekerült, volt, ami ki lett cserélve, mert közben megérkezett a modhubra, úgyhogy elég sok mod érkezett időközben, és még most is a mai napig érkeznek, készítik a modokat, úgyhogy elég nehéz lezárni egy ilyen modpackot, hogy na most akkor tényleg itt a vége, és akkor fejezzük be az egészet, mert minden egyes nap jönnek jobbnál jobb modok, amiket bele lehetne pakolni ebbe. De nézzük akkor meg gyorsan, hogy nagyjából mi is van benne. Ugye természetesen a modos oldalakon vannak fönt képek, és teljes leírás a modpackhoz, úgyhogy ott minden egyes mod föl van, ha jól emlékszem, sorolva. Ki kell tömöríteni a zipet, bemásolni a mods könyvtárba, és már is lehet használni. Egyébként nagy részt hibamentes a modpack, tehát amit lehetett, az, hogy kijavítottam, vagy kikerült a mod, ami a hibát okozta. Volt olyan is egyébként, ami időközben fölkerült modhubra hiba nélkül, úgyhogy át lett rakva arra. Egyébként ugye nagy rész megmaradtak azok a modok, amik benne voltak, tehát például van itt ugye MTZ-nk, de közben jött Zetor traktor is, úgyhogy itt kettő fajta közül is lehet választani, úgyhogy ezeket is beraktam, mert ezeket sokan szeretik, köztük én is. Ugye van picike Zetor is benne, ez a Massey Ferguson, ez benne volt, van benne John Deere, van benne Valtra, van benne Rábasteiger, ez közben időközben ki lett cserélve, mert felkerült a modhubra a jó verzió, ami elérhető ugye a modhubon, úgyhogy nem kellett külsős oldalról leszedni. Ezen kívül pedig egyéb modok is bekerültek még, ugye hogyha megnézzük itt akkor a listánkat, akkor például lett berakva egy ilyen takarmány szállító, ugye ezzel szépen föl lehet szedegetni a füvet, szénát, szalmát, úgyhogy ha szeretne bárki is ilyesmivel foglalkozni, akkor ezt lehet használni, nem kell hozzá sok lóerő, tehát pici gépekhez van tervezve, úgyhogy tökéletesen alkalmas, ez benne volt. Ha jól emlékszem, akkor a Class Dominatorból is jött ki a modhubra, úgyhogy most már akkor a modhubos van benne a modpackban. Közben beraktam, mert sima vetőgép volt csak benne, úgyhogy beraktam egy ilyet, amivel lehet most már akkor kukoricát, meg egyéb dolgokat is vetni. Ez egy egészen picike gép, egészen picike lóerő kell hozzá, nem túlságosan szélesen dolgozik, viszont tök jó retro, tehát tényleg egy ilyen kis kétsoros ültetőgépről van szó, úgyhogy a kukoricát is most már akkor meg tudjuk oldani. Fűkasza benne volt, ezek is benne voltak, ha jól emlékszem. Igazándiból, ha minden igaz, akkor talán az Orkán az, ami még új gép. Ugye van bent egy ilyen szerkezet, ez a Lizard FTN 1000-es, amivel lehet ugye sírozni, de mivel kijött az Orkán modhubra és teljes mértékben tökéletesen működik, így vétek lett volna kihagyni. Ugye ez egy nagyon jó kis gépezet, amit elég sok mindenre lehet használni. Tudunk vele füvet kaszálni, ugye itt különböző felszerelések vannak hozzá vagy mellé, ugye vágóasztaltól kezdve felszedőfejen át, ugye van hozzá trailer is, tehát azt is lehet használni, de silózni is tudunk vele, hogyha szeretnénk. Szóval nagyon szépen meg van csinálva, nagyon jó modhubos modról van szó, úgyhogy ez mindenképpen jó, hogy bekerült szerintem. Ezen kívül még bekerült egy ilyen szipma picike kis bálázó, ugye van bent a játékban gyárilag kiskocka bálázó, de akartam berakni egyet külön, hogy legyen egy bent, ne legyen az, hogy a gyárit kell használni, ez eléggé retro. Valószínűleg tartom, hogy későbbiekben ez is jönni fog ugye modhubra majd, de most már ezt nem akartam megvárni, úgyhogy ez így bekerült. Ez is bent van, és bent van egy másik is, egy szipma, ez pedig egy körbálázó, tehát ez is egy ilyen kis retro mod, úgyhogy ha bárki szeretne körbálát készíteni, akkor ezt is lehet. Ehhez sem kell túlságosan sok lóerő,
Úgyhogy nagyjából ezek azok az újdonságok, amik még bekerültek, és úgy nagyjából átnéztem őket, letesztelgettem őket, minden frankon működik, semmivel nincsen semmi probléma. Egyébként pedig az összes gépnek ez egyébként le is van írva a modos oldalaknál, a leírásnál, minden jó árasítva van, tehát mindennek direkt úgy lőttem be az árát, hogy vagy maradt az eredeti, mert tényleg annyira olcsó volt, hogy nem is kellett hozzányúlni, tehát tényleg ilyen 5, nem is tudom, talán igen, ilyen van, ami alapáron marad, de például a kombájnok, ha jól emlékszem, mind 20 000 euróba kerülnek, tehát nem egy nagy tételek, nem kell az ingünket, gatyánkat ráfizetni, tehát alapvetően például ezek is maradtak alapáron, nem kell óriási nagy kölcsönbe vernünk magunkat, hogyha el akarunk kezdeni foglalkozni a dolgokkal. A legkisebb dolgok azok ilyen 2500-5000-be kerülnek, ez például csak 2000, de van, ami ilyen 10 000 környékén megy, és így a nagyobb traktorok, meg például az IFA is, ha jól emlékszem, akkor igen 20 000-ért lettek jó árasítva, tehát azért azok a nagy gépek úgymond, úgyhogy azokat annyiért lehet megvásárolni, viszont valamit ilyen 10 000-es áron is, például az MTZ is csak egy 10-es, tehát nem akartam túlságosan elszállni az árával, de egy kezdő traktornak egy 5000-es Zetor is tökéletesen megfelel, vagy ugye itt vannak ezek a másik fajta Zetorok, a Kristály meg a 12 fölfele, 16-os, ezek is ilyen 10 000 euró környékén vannak. Hát és a felszerelések vagy tényleg alapáron maradtak, és akkor alapból jó árasítva van, mert például ez a Permet 1350-be került, nem is nyúltam hozzá. És még egyetlen egy dolog történt, ugye a legtöbb modnál volt egy munkasebesség állítás, tehát meg lehet nézni, hogy 15 km/órára az összes át lett írva, tehát a vágóasztalok is annyival mennek, a vetőgép is. Ennél például visszább kellett venni, nagyon soknak éreztem azt a sebességet, ami be volt neki rakva, de tényleg a legtöbb felszerelés az mind 15 km-re be lett állítva, úgyhogy gyakorlatilag szépen tudunk dolgozni ezzel a munkasebességgel, és akkor nincs az, hogy a 10 az túl lassú, a 20 az túl gyors, úgyhogy szerintem ez egy ilyen közepes megoldás, tehát mindennek megvan a jó ára, mindennek megvan a jó sebessége, itt van egyben az egész, úgyhogy aki szeretne retrózni, az töltse le, még egyszer lerakom ide a leírásba majd a letöltési linket, vagy ha modos oldalakon keresitek, akkor ott is megtaláljátok, onnan is le lehet tölteni. Ha esetleg úgy gondoljátok, akkor a modos oldalakra írhatok egy kommentet, vagy esetleg adhattok rá 1-től 5 csillagig valamilyen értékelést, ha szeretnétek, annak örülnék, mert az egyébként teljesen jól mutat ezeken a modos oldalakon, hogyha valaki értékeli ezeket a modpakokat, ezeket a válogatásokat. Úgyhogy remélem, hogy mindenkinek tetszik. Ez egyelőre most egy verzió, nem tudom, hogy lesz-e belőle, mint előzőleg, ugye, mert a Farming Simulator 19-hez és a 22-höz is volt ilyen Caron MGTS Retro modpak, hogy lesz-e kettes verzió belőle, majd meglátjuk, milyen modok jönnek ki, ha van rá igény, akkor lehet, hogy kicsit upgrade-elem, vagy felújítom, meglátjuk majd, de sok sikert hozzá mindenkinek, használjátok egészséggel, és hogyha tetszett a videó, akkor kérlek dobjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, dobhattok egy kommentet is, hogyha szeretnétek. Én Karesz voltam, legközelebb találkozunk, addig is szevasztok!